Everyday on szövegelés. Meg kicsi vagy. Tényleg az iskolában te a legkisebb. Én vagyok a Ez legkisebb. így van, te vagy a legnagyobb szar is. Én vagyok a legkisebb. Attól függ, hogy nézzük. Szar Ezek úgy is, szempontból úgy vagy... is szar. Ja, várjál, sehogy nézhetjük, mert Zeko mindenképp látjuk. Vagy várjál, lehetne. Akinek van büdös a szája. Mi ez az játékon? December 30. Nem te. Nem. 30, jó van. 24. És az ki? Én. Van egy olyan, aki szilveszterbe született, se gyéve kis